beszélgessetek egymással. Hogy hívnak téged? Na mondjad! Na, milyen Kornélia a neved? Mondjad! Mondjad, hogy hívnak, Korné? Akkor Mirella, te mondd meg, mi a neved? Mondjad! Mirellát úgy hívják, hogy a másik Korné. Másik Korné? Hát nem úgy hívják, hogy tudod, hogy hívják? Salamon Mirella. Milyen? Igen. Úgy hívják a Salamon Mirellát, hogy Carlos. És a anyát hogy hívják, Korné? Hogy? Kapu. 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 Anyának az a neve, hát ez nem Kapu. Na, hogy hívják anyát? Micsoda? Na, ne bohockodj. Mirella, hogy hívják apát? Na mondjad, hogy hívják apát? Mirella? Hogy hívják apát, ha? Biguska. Az a apának a neve? Piuska. Na mondjad, Mirella, hogy hívják apát? Piuska. Piroska? Hát ilyet nem mondja. Apának Norbi a neve. Borgi. Megpusztilod a Kornét? Szereted? Igen? Szíjjön meg a Mirellát. Mit csináljuk a Mirellával? Fésüljük meg. Nem engedi. Mert buta néha. Mirella se akar fülni, még akkor is akar fülni. Akartok fürdeni, hát ezt te találtad ki. Mondom annyi, hogy a Mirellának énekeljen a valóság. Mirella, énekeljetek el a boci-boci tarkát. Boci tarka, beszúr arka, vagy Na ne bohod! Figyelj, ne vihogd el normálisan. Cifra, palota. Gyerek ide, Viola. És hogy van boci-boci tarka? Hát a Korni nagyon ügyes volt. És akkor most énekeljétek el a cini-cini muzsika, táncol a kis Zsuzsika. Jobbra dőlnek, balra dőlnek. Énekeld el megint a Farintát. Hát a Mirella mit bockodik? Na mondd el, Korni, te a boci-boci tarkát. Én már mondtam. Akkor mondd el újból, olyan szépen elmondtad. Na, tudod? Nem? Akkor milyen éneket tudsz, hogy milyen mondókát tudsz? Tudta a Palintán, tudálik a Kolika. Nem a Mirella. Hintázik a Kornika meg a Mirella. Te nagyon ügyes vagy, ezt még nem is hallottam. Várjatok még beszélgessünk egy kicsit, jó? És utána visszahallgatjátok a hangotokat, jó? Oké? Na? Akkor ki? Mindjárt hintázhattok, de még akkor mondjatok nekem valamit, ha? Na? Na mondjátok el, hogy hívnak titeket, és utána hintázunk. Na mondjad! Engem a Sortikor. Solti, Korni, és Mirella téged hogy hívnak? Zsuzsika. Micsoda? Zsuzsi. Hát nem Zsuzsi, látod, bóckodik a Mirella. Mi a neved? Zsuzsi. Nem Zsuzsi. Zsuzsi. Salamon Mirella. Zsuzsi. Engem úgy hívnak, hogy másik Gálos. Másik Carlos. Másik Gálos. Kágos. Mirella azt mondja, hogy Kágos. Bigus. Bigus. Miós. Hát ezt honnan találtad ki? Bigus. Miós. Na várjatok. Mit énekelsz? Én a WC-be akarok pisilni. A WC-be akarsz pisilni? Akkor vigyelek oda? Milyen vagy? Akkor bemondjuk itt a
vagy most? Na? Mondjad, hány éves vagy? 2? És a Mirella? 3. Nem. Mirella hány éves vagy? 2? Énekeljél, Mirella. Na? Énekelj. Ne? Elénekled a Csigabigát? Akkor most énekeld el a bocit. És hogy van a hintapalinta? Nem, elejétől. Énekeld el az esik a leső. Na? Énekeld el. Kornét. De Korné az bölcsibe van. Majd följön délután, és akkor veszünk meg föl, jó? Figyelj ide, akkor meséld el, hogy mit van neked, mit kaptál apától, vagy nem is apától, a mamától, mit kaptál? Mit van neked a pincébe? Biciklit? És milyen a biciklid? Van dudád is? És még? Mama hozta. Mama hozta? Igen. És És tudok menni. te tudsz menni? Mesélhető. Apa. Megcsinálta? Igen. Oda mentem csak. Oda mentem. Oda mentél? Hova? Apához. Apához? Igen. Mikor? Kedves. Mikor? Kedves. Reggel. Igen. Ott voltál apánál? Igen. És apa hol van? Elek. Hova? A papával. Hova ment a papával? Akarja tudni menni? Kiabálj! Ne kiabálj! Számolj el 10-ig, Mirella. Nem. 1, 6. Na, hogy van tovább? El tudtál számolni? Számolj! Nem. Hogy figyelj, számolj, és akkor utána akkor meghallgatjuk a Kornis között. Tehát jó? Na, számolj el 10-ig. Egynél kezdjük. 1, az 5-öt kihagytad el. De azért nagyon ügyes voltál. És akkor mondd meg, hogy te hány éves vagy, hogy ilyen szépen tudsz 10-ig számolni. Hány éves vagy? 2. És 10-ig el tudsz számolni. Hát te nagyon ügyes baba vagy. Igaz? 2 vagyok. 2 vagy? Igen. Tudi. Akkor néhány éves? Tátó. Ő is 2. Igen. És akkor meg tudod mondani, hogy hány éves leszel? Oda megyek. De nem, hány éves leszel? 3. Nem 6, hanem 3. 3. Tudi mi csinálj? Korni mit csinál? Hát én nem tudom, most már lassan jön haza a bölcsiből. Ide? Ide nem tudom, hogy jön-e, majd kiderül. Mire jó a pocs? Micsodát? Mire jó a ki? Ha tudik, mire jó ki? Mindjárt jön. Ulla kajása. Ulla kabasztira. Mennek vállal.
tudám én a kongosság, a szakodban minden jó, pirosan a modoró, jól húzak vagyunk jár, fábasolak tilapó. Pika-pikát, pusítáka, jáfújá fáka, oda menok jönni, alatt tehet van.